Sziasztok! Én Neged Andor vagyok az Eagro Kft-től, és képzeljétek el, az elmúlt időszakban azért viszonylag sokan kerestetek meg telefonon, hogy hát mi van már a videókkal, úgyhogy mutatom is nektek a következőt. Jelen pillanatban Tápió Szecsőn vagyunk, és ide egy 5 méteres sokorú rövid tárcsát hoztunk, egy 9400 üzemórás 230 lóerős John Deere traktorhoz. Köszönöm szépen, hogyha tetszenek a videók, akkor feliratkoztok. Bekötjük a hidraulikát. Valamiért viszonylag lassan húzza a pilóta, de majd mindjárt, hogyha kiszáll, akkor megkérdezzük a következő körnél, hogy mennyivel ment. Na, egy picit megállt a tulajdonos úr, úgyhogy megkérdezzük, mi a tapasztalat. Most már itt a negyedik, ötödik kört rója vele. Na, ment itt most már egy pár kört. Mi a vélemény egyébként, egy pár szóban, hogy jellemezni a tárcsát? Jellemezném, hogy most dolgoztam vele hosszabb időn keresztül ezzel az új tárcsával, ami első benyomásodban száraz, viszonylag kötött talajon elég szép munkát végez. Szépen elhunkálja a tarlómaradványokat, ahol kicsit lazább a talajon, kicsit föntebb. Látunk, szinte tökéletesen bedolgozza a szármaradványokat, és szép talaj felszínt hagy maga után. Milyen tempóval ment ezzel a traktorral? Hát, mert nagyon sok John Deere-os van. 8-9-10 kilométeres sebességgel haladtam itt, ahol kicsit megsírt a tárcsa, mert vannak olyan részek, ahol homok van, ott nyilván visszaveszi a tempót a gépnél, de ahol kötöttebb a talaj, ott a 9-10, akár 11 kilométeres tempót is nyugodtan lehet a tárcsával dolgozni, és szép munkát maga után. Egy olyan 7-8 centin dolgoztunk? Körülbelül olyan 5-7 centi között lehet. Megnézzük itt a szárazabb részen, hogy hogyan munkálta át a tárcsa felszínt, és látni, hogy szépen el lehet mozgatni, és átdolgozta. Ez az 5-7 centi, igen. Látni, hogy a két tárcsa között szinte alig maradt elmunkálatlan terület. A felületet itt a 5 centinek legalább felét szintén átmozgatta és odébb rakta. Úgyhogy ha ez egy optimális talaj adottság lenne a víz szempontjából, hogy teljesen átmunkálna az adott területet, és akkor egy nagyon szép
egy tallót hagyna maga utána. De a nagyon jó, nagyon szépen köszönöm. Akkor bízhatunk abban, hogy ez egy elégedett tulajdonos lesz, és gyakorlatilag egy sokáig meglévő gép lesz. Hát én bízom benne, hogy ez ugyanígy fog még nagyon sokáig dolgozni ez a gép, és én elsőre már elégedett vagyok vele, amilyen munkát hagy maga után. Látom, hogy ez egy zöld tarló, látom, hogy ez egy milyen munkát, hogy ez maga után első meghúzásra, és bízunk benne, hogy nagyon sokáig fog szolgálni. Nagyon szépen köszönjük. Én is köszönöm. Köszönjük szépen. Jó egészséget, jó használatot hozzá. Köszönjük szépen. Sziasztok!